YOLO, avagy Carpe diem hülyéknek. Vágy, amit akartok. És akkor egy gicses őszi reggelen átjött hozzám maga a Dalai Láma. YOLO-s fullcapben volt. iPhone 9-eséről szólt a Carpe diem, kólával kínált, és azt mondta, ne érdekeljen, ha esik a hó, mert nyaralni visz az álom. YOLO. És akkor eszembe jutott az új nemzedék. A Star Trek az új nemzedék. Jean-Luc Picard kapitány, WTF, ülőúti vattafák. Nemzedék nem beröltő, de generáció. YZ generáció. Y, why you know have tisztelet? Analfa és omega cukiság az van, facepalm a francba az van, tisztelet semmi. Futószalagon gyártott szkeptikus afrikai kölyöknek sikerült, srácok, idegesítő Facebook csajok, ha érted, mire gondolok. Epic. Depik. Örökké egyedül. Mi van, ha azt mondom? Nemzedék, de generáció. Mondd ezt még egyszer, ha mered. Kihívás elfogadva. YOLO, haver, YOLO. Jézus. Haver Jézus. 33 vagyok, nem lennék most 18. Itt, most nem. Az a pillanat, amikor az emberöltés szövetén egy picit metszenék. Nemzedék. Nem egyszerűséggel, mert ti, akik annyi infót kaptok egy héten, mint amennyit pár száz éve egy egész életen át kapott valaki, és akik tisztában vagytok avval, hogy a tudás hatalom, és az információ a legnagyobb kincs, azt az infót is megkaphattátok volna már, hogy a kevés infó veszélyes. A felületesség veszélyes. Nézz ide, nézz engem nézz, hogy mennyire azt szeretném, hagyjál már békén. Vadi új, vadidegeneráció. Hipsztérikus, de győzön a jappik. Hashtag most juppi vagy jappi? Itt egy nemzedék. Szeretnéd megosztani? Előbb mennél ki tüntetni az ingyenes wifi eltörlése ellen, mint bármiért, ami valódi értéket képvisel. Annyi mindent képviseltek, hogy az már semmi. Egy kicsit innen, egy kicsit onnan. A kevés infó veszélyes. Egy gyengén lefogott riffnyi rock'n'roll, egy királydeknyi punk, egy szigetnyi hippi nincs bennetek, mert szegecs, tetkó, meg haj, meg nihil az van. Egy traumányi skinhead persze van. Új, meg nem értett skinheadről beszélek, nem hajatlan, fejetlen. Hashtag tisztelet a kivételnek. A kevés infó veszélyes. Festő vagy? Tényleg? Hello, viszlát. Ezeket mondom, mert ezekre figyelsz, talán. Hozzád beszélek. A kevés infó veszélyes. Azt hiszitek, hogy annyi infót kaptatok már az alternatív médiából arról, hogy hogyan manipulált a kereskedelmi média eddig, hogy már felett álltok és érinthetetlenek vagytok, manipulálhatatlanok. Így most már minden készpénz, ami az alternatív médiából jön. Így most már minden készpénz, ami az alternatív médiából jön. Látok magam előtt egy új nemzedéket, akik illegális kocsmákban és lakásszínházakban a netet kikerülve készülnek. Pénzt, időt és energiát nem kímélve szervezetten tömörülnek, hogy aztán egy gicses őszi hajnalon maszkokat húzva ellepjék a várost, és lecseréljék BP összes ÖMV kútjának zöld neon feliratát babakék OMG-re. Hashtag slam, hashtag MR2, hashtag kultúr, hashtag fitness, hashtag cinizmus, hashtag szarkazmus, hashtag unom, hashtag magam, hashtag a kevés infó veszélyes. Ja, hát igen, én meg általánosítok. Hát az az én nemzedékem átka, jó? Hashtag 1 millió slammer országa vagyunk.